még nem kóstolsz. Na, most épp itt az ideje. Szilárd, én itt még nem jártam soha. Itt most mi történik? Itt vajkaramella gyártásának a folyamata történik. És akkor ez itt egy zékarú keverő, igen, és ebben az alapanyagok összekeverése történik, és innen kerül a extruderbe. Kiszedek a ládába egy kis karamellát, és átviszem majd a extruderbe. Mi ez az extruder? Ez mit csinál? Az extruder, ez ide előre a sípokhoz tömöríti az anyagot. Kiválasztott sípok föl vannak téve ehhez a gyártáshoz, és azt a formát nyomja ki. Aztán majd ez egy pneumatikus vágó, igen, és ezt szeleteli föl. Itt a kockák hűtő alagútba kerülnek, hogy megszilárduljanak, és leszedésnél alakját ne veszítse el. Úristen, milyen hosszú ez a hűtő alagút? Ez 8 méter hosszú, ez az alagút, és 14 fok van benne. Itt ilyen vékony rétegbe, rekeszekbe szedjük, Igen. és pihentetjük, szárítjuk. És akkor még jobban megszilárdul, vagy a pihentetésnek mi a... megszárad, mert az én szemeként csomagolva, és akkor így nem tapadnak össze. Szóval így készül nálunk a vajkaramella, és hogyha még nem kóstoltad, akkor épp itt az ideje. Köszönöm. Jó lett? Jót csináltál? Jó.